nagyszerűnek látszik a karcsú kerekeken suhanó kerékpár. Úgy tűnik, hogy nincs is rajta más, mint a két kerék meg a lábhajtó. A mai kerékpár idomtalan őse, a Velocipede fából készült. Óriás kerekei később fémből készítették finomabb küllőkkel. Majd áttételt is alkalmaztak. Bizony sok ember gondolata és törekvése tette valóságos kis technikai csodává a mai kerékpár. A kerékpár főrészeit könnyű felismerni és megjegyezni. A várd, a nyereg, a kerekek, a légtörlős gumiabroncs, a fémabroncs, a küllők és az agy. A hajtómű, a nagy és a kis lánckerék. A kormányszerkezet. A kézifék. És a világító berendezés. Ha a kerékpár minden alkatrészét meg akarnánk ismerni, több száz kisebb-nagyobb darabra kellene szétszerelnünk. Ez már egy cseppet sem könnyű. A mai kerékpárral szemben a Velocipedet nehéz volt hajtani. A kerék hamar megáll. Miért? Az agyhüvely közvetlenül fekszik fel a tengelyre. Erős surlódás keletkezik. A csúszó surlódás sok erőt fogyaszt. A surlódás csökkentésére az agy és a tengely közé kis acélgolyócskákat helyeznek. A golyócskákat kosárba foglalják, hogy ne szaladjanak egymásra. Ez a golyós csapágy. Így csak kevés úgynevezett gördülő surlódás lép fel. Ezért kerékpárunk kereke nagyon sokáig forog. A kerekek gyorsabban forognak, mint a lábhajtók. Gyorsító áttételt alkalmaznak. Ezért a nagy lánckerék kerülete körülbelül 2,5-szer nagyobb, mint a kis lánckeréké. Így a nagy lánckerék egyszeri körülfordulása alatt a kis lánckerék, illetve a kerékpár kereke körülbelül 2,5-szer fordul körül. Egy szellemes szerkezettel azt is lehetővé tették, hogy a kerékpáros időnként pihenhessen. Nézzük meg a szabadon futó szerkezetét. Ha a hátsó agyhüvelyt a tengerre merőlegesen elmesszük, a következő alkatrészeket látjuk. Agyhüvely, tengely, amely mindig álló helyzetben van, hajtófej, melyet a kis lánckerék forgat a tengelyen. A hajtófejet körül
körülveszi a görgőkosár, melyben 5 görgőt helyeztek el. Ha a kerékpáros hajtja a pedált, a hajtófej forrása a görgőket nekifeszíti az agyhüvely belső falának és forgatja. Ha a kerékpáros pihen, megáll a hajtófej, és a görgők a hajtófej mélyedésébe húzódnak. Fölöttük az agyhüvely, a kerék, szabadon fut tovább. Metszük el az agyhüvelyt a tengely mentén is. Hogyan működik a szabadonfutó szerkezet? Ha a kerékpáros hajtja a pedált, a hajtófej forgása miatt a görgők kiemelkednek a görgőkosárból és forgatják az agyhüvelyt. Ha a kerékpáros leáll, a görgők visszahúzódnak, az agyhüvely tovább forog. Ha a kerékpáros lassítani akar, vagy meg akar állni, fékeznie kell. A fékezés történhet kontrafékkel. Ilyenkor a lánckereket ellenkező irányba kell forgatni. A kontrafék több alkatrészből áll. Nézzük meg, hogyan működik a kontrafék. Ha a kerékpár halad, a jobboldali feszítőkúp szabadon fut a fékpofák között, és együtt mozog a lánckerékkel és hajtófejjel. Fékezéskor a kis lánckereket ellenkező irányba forgatjuk, ezzel a hajtófej a jobboldali feszítőkúpot balra tolja el, így a feszítőkúp a fékpofákat az agyhüvelyhez szorítja, és az erős surlódás megállítja az agyhüvelyt. A feszítőkúp elmozdulását a hajtófej és a feszítőkúp körmös vége idézi elő. A kerékpáron a kontrafék mellett készítéket is alkalmaznak. Működése a surlódáson alapul. Látogassunk el a Csepel vas- és fémművek kerékpárgyárába. Nagyüzemi termeléssel olcsóbbá teszik a kerékpár, így egy kerékpár elkészítéséhez 6 óra szükséges. Ezt több úton érik el. Műveletre bontják a gyártást. Egy részművelet elvégzésére beállított gép és munkás igen gyorsan tudja gyártani az alkatrészt, illetve elvégezni a műveletet. Sokkal gyorsabban, mintha percenként más és más műveletet kellene végeznie. A műveletre bontás lehetővé teszi, hogy nagy teljesítményű, ügyes automatagépeket szerkesztenek. Ezek a gépek szinte önállóan dolgoznak, csupán ellenőrizni kell, és időnként új, feldolgozásra váró anyagot kell bennük elhelyezni. Ez a gép 5 orsós automata, mely a hátsó agy egyik alkatrészét készíti el. Az anyag automatikusan halad a gépben, amely egymás után különböző műveleteket végez el. Végül a fészdarabok elhagyják az automatát. A hátsó agyhüvely elkészítéséhez mintegy 22 műveletet kell elvégezni. Érdekes egy másik művelet is. Az 5 orsós fúrógép a hátsó agyhüvelybe fúrja a küllők számára a furatokat. Forgácsoló műhelyben készülnek esztergályozással a főtengelyek. Ez is automatagép. Igen nagyszerű a küllőanyag gyártása. Önmaga a huzalból ledarabol, adagol,
vonatokat készít, menetet vág. Itt az első agyat szereli. A csapágygolyókat behelyezik az agyhüvelybe. A hátsó agy nagyon sok alkatrészből áll. Szerelik a hátsó agyat. Először a hajtófejet, görgőkosarat, golyós csapágyat illesztik össze, majd a kislánckereket és a többi alkatrészt építik egybe. Készen van a hátsó agy. A kerékabroncsot szalagtekercsből sajtolják. Alak vagy profil sajtolás görgősoron. Abroncsokat méretre szabják. A leszabott darabok végeit saját anyagból elektromos úton hegesztik össze. A küllőhelyek lyukasztását automatikus gép végzi. A csavarmenetet menetsodrógéppel sajtolják. A küllőket húzalból készíti egy nagyszerű automatagép. A megmunkálás folyamán a küllőt végtelen csavar szállítja tovább. A folyamat a következő. Levágás, méretre szabás, zömítés, hajlítás, menetsodrás. A gép meg is számlálja a gyártott küllőket. A küllőzés további részszerelés. Először a küllőket az agyhüvelybe fűzik, azután az abroncsba szerelik. Az anyát kézzel csak rákapatják, majd géppel meghúzzák. Innen már a két kerékabroncs jut el a végső szereléshez, ott ismét találkozunk majd velük. A vázat nem kell szétszerelni, ezért oldhatatlan kötést alkalmaznak. A muffokba rézlapkákat helyeznek, majd a vázat összeállítják, méretre igazítják, és végül elektromos úton összeforrasztják.
látnunk kell még a sajtolóüzemet is. A kerékpárhoz szükséges rengeteg kisebb-nagyobb alkatrész nagy részét itt állítják elő. Itt sajtolják a villafejeket. A villaszárakat szalagból állítják elő sajtolás útján. A nagy tehervilású lánckereket több ütemben sajtolással készítik. A sajtolást ma sokszor olyan esetekben is alkalmazzák, amikor korábban drágább eljárással forgácsolást, marást alkalmaztak. A különböző kormánykarformákat is hajlítással, tulajdonképpen sajtolással állítják elő. A kerékpár fém alkatrészeit védeni kell az időjárás ellen. A festés ráfúvással történik. A váz díszítését kézzel festik. Majd a dománt réteget ráégetéssel teszik tartóssá. A kerékpár egyes alkatrészeit nikkelezik. A kerékpárgyárban több órán keresztül nézhetnénk az egyes alkatrészek készítését. Hosszú időbe tellene, míg azt a több ezer műveletet megfigyelhetnénk, ami szükséges az összes alkatrészek elkészítéséhez. De ez alatt a rövid séta alatt is láttunk több fontos munkafolyamatot. Nézzük meg végül, hol szerelik össze a kerékpárt. A szerelőcsarnokban oldalt még végeznek előszerelést. A legfontosabb azonban a szalagon végzett munka. Mintegy 30 állomáson áll meg a szalag, közben egyre teljesebbé válik a kerékpár. Gyorsan és nagyon ügyesen kell dolgozniuk itt a munkásoknak. Jelzés figyelmezteti őket arra, hogy tovább mozdul a szerelőszalag. Még 10 percbe sem kerül, míg a kerékpárt összeszerelik, és a végén készen leakaszthatják. Az összeállítás után következik a minőségi ellenőrzés. A szerelés helyességét megvizsgálják. Mint láttuk, rengeteg gépen sok ember dolgozik, míg elkészül az egyszerű kerékpár. Közben igen sok energiát fogyasztanak el, főleg villamos energiát. Amikor vígan karikázunk egy verőfényes napon, ne feledkezzünk meg azokról a szorgalmas munkásokról, akiket megismertünk ezen a rövid kiránduláson. Tudásuk és munkájuk nem csak hazánkban teszi ismertté iparunk eredményeit. A könnyű és kecses magyar kerékpár szocialista iparunk hírnevét messze földre elviszi.